Október 14-én kezdetét veszi a Petőfi ünnep elnevezésű rendezvénysorozat, mely számos kulturális programmal várja majd az érdeklődőket egészen október 16-áig. Az esemény a Kávészünet zenekar koncertjével ér majd véget. Ismert és kevésbé ismert költők, kortárs költők, illetve klasszikus költők versét zenésítjük meg. Abszolút ilyen fogyasztható, dallamos gitárzenei felfogásban dolgozunk ezekkel a versekkel. Az együttes több mint 10 évvel ezelőtt Popovics György és Németh Ferenc alapította egy budapesti kollégiumban. A hobbi szintű zenélést fellépések követték, majd a Csillag születik című tehetségkutató műsorban ismerhette meg őket a nagy közönség. Az együttes sajátos stílusában többször felcsendültek már Ady Endre, József Attila, Arany János és városunk szülöttje Petőfi Sándor versei is. Petőfi mindig előkerül, mindig meg az ő aktualitása, tehát nagyon igazából őt megkerülni nem tudjuk, nem lehet összetenni egy koncertműsort anélkül, hogy Petőfi verseknek kapnának helyet, tehát hogy ilyen szempontból elég aktív a viszonyunk az ő verseivel, illetve a 6. nagy lemezünk, ami egyébként már elkészült, és folyamatosan jelennek meg a dalok különböző talentes felületeken. Annak a lemeznek és a legújabb lemezünknek a gerincét ír gyakorlatilag Petőfi, illetve Pilinszky versek adják. A zenekar azt vallja, hogy a vers többre hivatott annál, hogy porosodó könyvek mélyén lapuljon. Ami számunkra a legfontosabb, az valójában az, hogy az embereknek legyen ott a szem előtt az, hogy igenis a hétköznapokban is elő lehet venni egy verset, el lehet olvasni, sőt el is kell, mert ezek a versek nem azért íródtak egyébként, hogy fiókok mélyen porosodjanak, hanem azért, hogy az emberek elővegyék őket, elolvassák és tudjanak velük kapcsolódni, akár egy boldog pillanatban, akár egy szomorú pillanatban, vagy akár egy reményvesztett pillanatban erőt tudjanak adni. Szóval én úgy gondolom, hogy a zenekarnak a legfőbb célja az inkább ez. A Kávészünet zenekar október 16-án vasárnap 18 órakor lép színpadra Kiskörösön, a Szolgáltatóház előtt lévő szabadtéri színpadon.